Oh, hello! Jó reggelt! Hello! Elkezdni, hogy érted, hogy rázta a fejét a repre. Nézte a barátnőm, hogy na jó van. Jó van, megy. Amúgy én szoktam olyat csinálni szándékosan, hogy valami zenét beteszek, főleg, hogy egyedül vezetek, akkor kevésbé címet. Nem tudom, látszik? És mellettem mennek a mindenféle pucok költönyöket, én meg... Ja. Lanci a rocker. Olyankor elreszti a haját, jaj, csuhaj. Tessék? Még egyszer? Mondom, olyankor elreszti a haját, és olyankor ihaj, csuhaj. Ja. Nem van az. Igen, mert ha itt a köcsökben minden számot átvált. Nem. Hát igen, de Alita az, aki mindig váltogat. Na. Mert sokkal prózai oka van, egyszerűen nem képes rádiót. Ez jó. Ez jó. Gyenge az az. Ups! Valami reagál. Jaj, de az utcanevetés. Én beszélek téged, és egy kicsit. Ja, hanem De nem megőrzik. Ez hozzá van szokva, hogy neki oda nem Jó étvágyat! köszönöm. Jó egészséget! Megörökíted a zabálomat csokit? Meg. Igen, Laci, majd felroljuk neked, kérjük a Dá. számlát. Van számla. Rajta kaptunk. De jó esik a telefonon. Ad nekem is kicsit, hogy... Ú, de szép. Jaj, de szép. Jaj, mindjárt kiveszem a fényképezőgépet is. Járunk ide majd motoron! Járunk ide majd motoron! Ez erős volt, vagy? Határérték. Határérték. Jó, szerintem ne videós sokat, mert nincsen Jó, tényleg a magyar oldalon. Sziasztok, lányok! Útra. Nem, a körforgalom után a második utca. Mit akarok mondani? A viccet tudjátok, hogy a magyar meg az orosz karambolózik. Nem. És azt mondja, de Istenem, kiszállnak a kocsiba persze, és elkezdenek veszekedni, hogy te hol voltál ma, hogy nem látod minden. Azt mondja az orosz, te tudod mit, most már úgyis mindegy, megtörtént, nem? Majd a faszba. Gyere, megkezdek egy üveg vodkát és ígyunk. Kitölti a vodkát magának is és a magyarnak is, a magyar lehúzza, az orosz válaszol, maga mire vált? Hát meg arra, hogy jöjjenek a zsaruk. Jaj, ez nem jó. Az a baj, hogy a térképben indul a legfőbb. Mi most jobbra fordultunk és jó fele megyünk, mert tegnap megnéztem. Nem mindegy, hogy mennyiért bányászol, bazd. Egy túrsz. Na? Zárva? Oh yes! So sorry! Mehetünk. Ja, ne la trageți că vine Yeah. Nem. Ott ír, hogy pensione Laura. Jó, de ez kb. Úgy néz ki, mintha a saját házuk lenne, és kb. azt használják a... Nem hiszem, hogy arról távolabbra Nem, ez az. Ha ezen írja, táblán írja, hogy ez az, akkor... Ismerek az idő, az ember szandra jár, de ragyog az idő, míg a nyúl öközik, az apu ideges, mert olyan lassan
Laci! Szervusz! Szia István! Hogy aludtál? Milyen volt az éjszaka? Köszönöm kérdésed, fenomenális. Ilyen dicséretet még nem kaptam. Jaj, ezt nem rám vonatkozik. Kop. Igen, és gyere. Hova kell nézni itten? Engem keresel. Meg vagy! Nem videót csinálni. Meg vagy! Nem egy videót csinálni. Meg vagy! Nem vagyok meg. Videót helyezettüket látják. István, én csak képet csináltam, te meg nem videózol. Nem. Papucsomat add ide! Én bemutatom az extrém magolást. Ezt itt Félixen tanultam meg. Ilyen itteni benszülött emberektől, ők csinálják ezt már nagyon régóta. Tehát veszel egy ilyet. A maghajat így felszívod szépen. Ősi rituálé. Kurva jó volt, bazd meg. Kurva jó volt. De ezt információ van ilyen. Benfentes. Laci, te mit tudsz elmondani? Mit tanultál? Hát én szintén ezt az extrém magolást, ez a félixiek ősi rituáléja. Te is felszívtad már? Jaj, na. Ugyanilyen csíkot. Tehát tudod, itt az a lényeg, hogy ugyebár termálvíz, de úgy nem igazán érzik az a hatása. Tehát Igen. Ezzel idézed meg a szellemét. A régi ősiek, tehát így hozták elő a víznek a hatását, tehát így beszívták az orrukban magot. Igen. Az isteneknek áldoztak ezzel voltak éppen. Ezek kegyelemből feltöltötték a vizet pozitív energiákkal. Igen, és mikor így felszívták ezt a sok maghajat, akkor isteneknek is egy jó csomó. De milyen érzés volt? Mit tapasztaltatok? Ja, hát. Hanem úgy bizselgetted fel kicsit a seggémükát. És ha kinézünk, akkor ezt látjuk. Hát ezt. István navigál, nem, narrálja. Na, én vagyok a Navibot. Nav István. Nav István. Anita papucsomban van megint. Tehát ezt dokumentáljuk, mert Anita mindig az én papucsomban van. Meg az István papucsa a legjobb. Na. Jó. Nem mondjad olyan gyorsan, mert már jön, és nem mondjad olyan hangosan, mert már jönnek felfele, hallják, hogy... Jönnek a papucsért. Dokumentálja a kilátást. Nagyon jó. Nem. Actele, vă rog. Actele. Actele. Nu avem la noi. He? Nu avem la noi. Nu bani. Sunt la ceva. Sunt la ceva bani. Dumnezeu să vă ajute. Da, un prosop umed, e bun. Da. Acum vagy Anita? Ja. Inelul de aur vrei? Na gata. No. Kiveszi a fékeveszélyt. Na gyere! Háborúzunk. Lelőttelek még egyszer. Elhagyom a várost. Semmi baj, hogy nyugodtan, mert én így csinálom. Elhagyjuk a drága kis lila és narancssárga épületet, ahol nem laktunk. Csak úgy tűnik itt elől a légzsák, tehát ez biztonságos. A sofőr is biztonságos, az éjszaka bizonyította. Hátul meg a csajok, nem tudom mit csináltak, de szemükön látszott, hogy boldogan keltek fel. Nem tudom, hogy ki mennyire látszik bele, de
És persze én is. Én mindig benne kell legyek a videóba, tehát olyan nincs. Aztán Szerintem a netet még fel kell venni. Szerintem akkor nézzétek, hogy kik lesznek. Jobbra. Szerintem még Benne vagyunk. itt vagyunk. Ja, jó, hát így én is látom, miért hülye vagyok. olyan uniform. Igen. Ja, szerintem a kék mutat. Kék mutat. Olyan, hogyha nem, hogy lány lesz, vagy hülye lesz a lakás, Ja. egész. Aztán fiam, döntsd elő, mi vagy. Itt vagányban át lehet menni az erdőn május 1-re. Aha. Nem semmi. Ilyen. Hiába a termált ezt kihasználja a nép. Elfelejtettem odaadni is? Ja, csak Zárva is van? Bocsánat. semmi baj. Mert úgy élvezem én a strandot. Van annyira szép és... Mert most nagy kabátban vagyunk, és most tök jó a strandolás. Hé, te emelheted. Nem, mert a táskám rajta van, és nem akarom, hogy el. Élvezem én a strandolgottan, annyira szép és jó. Annyi vicceset ártok hallok, és még van is kapható. Hogy tudja pofozgatni megint. A másik hogy tűri? Ja. Jaj, néha, mint egy ikor. De a tím, amelyik ott popozgatja, tényleg lehet, hogy... és lemennek. Ez kurva jó volt. Jaj, néha. Ki kell próbáljuk nőkkel, mert... Pofozod. Hagyd neki. Azaz. De most nem bújtok a tavirós alá.